Hogyan semmisült meg a Nova Corps? A Nova őrség, melyet Xandari csillagőrségként is ismernek, erőteljes béketeremtő erő, amit eredetileg Xandar védelmére hoztak létre, de később kiterjesztették műveleteiket az egész Androméda galaxison és a Földön is. Legnagyobb erejük a Xandari világ elméje, egy értelmes szuperszámítógép, mely az elmúlt 1 millió év minden Xandari tapasztalatát tárolja. A hatalmas információk mellett a csapat tagjai repülő és szupererejükké válhatnak a Nova erő nevű energiával. Ráadásul a világ elméjének fő feladata az őrség vezetése és taktikai támogatás nyújtása a katonáknak. De hogyan sikerült ennek a technológiával támogatott hatalmas erőnek tönkre mennie? Az összeomlás a Crunch Cascade helyén kezdődött, ami az univerzum folyamatosan terjedő pereme, amely pozitív anyagot és antianyagot választ el. Itt található a kiln is, amely összekapcsolt gömbökből áll és energiát gyűjt a Crunch Cascade-ből. Emellett a galaxis legveszélyesebb lényei számára is maximális biztonságot nyújtó börtönként is szolgál. Egy óriási hadsereg jelent meg az antianyag területéről és meglepetésszerű támadást indított a kiln ellen. Elpusztították az ott tartózkodó sok lényt, miközben számtalan civilizáció számára szükséges energiát is megsemmisítettek, ami miatt aznapot a pusztulás napjaként emlegették. 7 nappal később a Nova őrség felkészül az ismeretlen erő elleni védekezésre. Éppen a tájékoztatójuk közben a Nova őrség flottáját támadás éri és teljesen elpusztul. Ezt a katasztrófát hamarosan a kikötő űrállomás megsemmisítése követte. A támadások olyan gyorsan érkeztek, hogy a Nova őrségnek nem volt ideje reagálni. Az erő, amit most a pusztító hullám néven ismernek, leszáll Xandarra és megrontja a világ elméjének mesterséges intelligenciáját, ami azt eredményezi, hogy a katonák elveszítik a kommunikációt és az utasításokat. A Nova őrség védelmi vonala most már csak a katonák, akik már nem rendelkeznek segítséggel a hajóik vagy legfontosabb eszközük, a világ elméje nélkül. A képregény Richard Rider élményeit követi, aki az első ember volt, aki századosi rangra emelkedett. Miután rájött arra, hogy a Nova őrség fegyverei nem hatnak az inváziót végrehajtó erőkre, Rider rájön, hogy a pusztító hullám saját fegyvereit használhatják ellenük, mivel azok céltalanul lövik egymást. Más katonák is követik Rider tervét, és elkezdenek ugrálni az inváderek között, hogy rávegyék őket, hogy lövöldözzenek egymásra. Ez működött, amíg a Spaceport lángra kapott maradványai le nem zuhantak Xandar felé. A katasztrofális ütközés túlélési kísérletként szolgált, Rider és társa, Samaja százados, a lezúduló űrállomáson kezd elrepülni. A romló törmelék alatt való túlélési kísérleteik eredménytelennek bizonyulnak. Samaja meghal az emelkedés közben, és Rider megsérül. Rider a romok között ébred, és felfedezi, hogy ő az egyetlen túlélő a támadás során. Váltakozva eszmél rá és alszik, amíg 4 nappal később egy hang szólítja meg, a Xandari világ elméje. A világ elméje átadja az utolsó maradék erejét Ridernek és sürgeti őt, hogy legyen a világ elméjének hordozója, mivel csak egy Nova képes hordozni a Nova erőt. A világ elméje feltölti magát Riderbe. Korábban csak egy kis szeletét birtokolta a hatalomnak, most Rider minden Nova őrshöz osztott hatalommal rendelkezik. Az a hatalmas erő és információ, amit most Riderben tárolnak, rövid időre önkívületi állapotba taszítja, ami arra készteti, hogy megsemmisítse az egyik pusztító hullámcsatahajót, hogy bosszút álljon elesett társaiért. A dűj vezette és elbukik, és Rider visszaesik Xandar romjaiba, ahol találkozik további 2 túlélővel, Drexel, a rombolóval, és egy fiatal lányal, Cammival. Drex és Cammi csatlakozni akar Riderhez, hogy megtalálják a módját a pusztuló bolygóról való eljutásnak. A világ elméje kétségbeesetten próbálja tájékoztatni Ridert, hogy az, akivel beszél, egy tömeggyilkos, akit hátra kell hagyni. Nem akarja, hogy egy másik ember meghalljon, ezért nem engedelmeskedik az utasításoknak, és meggyőzi a világ elméjét, hogy vezesse őket a legközelebbi működő hajóhoz.
Ahogy egy hajó felé közelednek, találkoznak a pusztító rovarokkal, amelyek éppen szétszedni kezdik azt. Drex elpusztítja őket, míg Ryder elkerüli a konfliktust, hogy ne veszítse el az ellenőrzést a hatalmas Nova erő felett. Drex szembeszáll Ryderrel, mert nem használja képességeit a rovarok elpusztításához. Ezt nem tudja kezelni, így Ryder odadobja sisakját Drexnak, hogy Drex közvetlenül beszélhessen a világ elméjével. Miután új betekintést nyer a helyzetbe, amelyben Ryder van. Drex meggyőzi Rydert, hogy ne féljen a hatalomtól. Drex ígéretet tesz, hogy segít Rydernek irányítást szerezni a Nova erő felett, amikor eljön az ideje. Felszállnak a hajóra, és rájönnek, hogy az egész bolygót a pusztító hullám erői veszik körül. Most az a feladatuk, hogy elmeneküljenek a bolygóról, de a felettük lévő ellenséges hajók nagy száma miatt lelőnék őket, mielőtt elhagynák a bolygó gravitációs mezejét. Az egyetlen megoldás az, hogy megnyissanak egy instabil csillagkaput, amikor kifelé repülnek a bolygóról, de ehhez Rydernek ki kell használnia a Nova erőt. Vonakodva egyetért vele, annak ellenére, hogy félelmet érez a kontroll elvesztése miatt. Drex segít Rydernek koncentrálni az erejére, elmondva neki, hogy meg kell csinálnia, különben megöli őt. Annak ellenére, hogy ez egy szokatlan taktika, a stratégia működik, és 9 fényévnyire kerülnek a pusztító hullámtól. Ryder fő célja, hogy megmentse a világ elmét, most teljesült. Ez azt jelenti, hogy a Nova őrség jövőbeni helyreállítása lehetséges a világ elméje és Ryder által tartalmazott tervrajzok és adatokkal. Ahogyan a világ elméje mondja, minden vagyok, amit a xandari kultúra valaha is képviselt. Minden művészetét, tudományát, történelmét, technológiáját, filozófiáját. Tartalmazok egy bioszablont az egész fajról. Az organikus xandari élet kihalt. Ez a tragédia idővel gyászolva lesz. De amíg én élek, Xandar öröksége fennmarad. Köszönöm, hogy megnézted a videót. Ha tetszett, nyomj egy lájkot és iratkozz fel, nehogy lemaradj a hasonló tartalmakról.